A GCM8SJ Professional a könnyű szállíthatóság érdekében különösen kompakt felépítésű, nagy pontosságú munkavégzést biztosító, beépített lézerrel rendelkező leszabó és gérvágó fűrész. A pótfogantyú megkönnyíti a szállítást, és a GCM8SJ Professional néhány kézmozdulattal felszerelhető a GTA 3800 Professional munkaasztalra. A beépített lézer pontosan mutatja a vágás menetét a munkadarabon és a legnagyobb precizitást biztosítja. Az indítási áramkorlátozás gondoskodik a gép lágy indulásáról és kíméri a helyszíni elektromos biztosítékokat. A GCM8SJ Professional 58 fokos szögig állítható, ez sokrétű alkalmazhatóságot biztosít. A lehető legkisebb porképződés és a tiszta munkavégzés érdekében lehetőség van a GAS50M Professional faporszívó csatlakoztatására. Első osztályú pontosságban és kompaktságban a GCM8SJ Professional.